oda! Semmi, nem értek el! Nem vették le semmi! Magasba fúzod a fejedet! Nyugodtan azaz feljebb, még egy picit feljebb alá! Csúszol följebb, azaz! Még feljebb csúszol alá! Még feljebb Laci alá! Egy percet el, Laci, még feljebb alá marad, feljebb, egyre feljebb, egyre feljebb. Húzd ki a kezed! Húzd ki a kezed! Húzd oda! Vagy bombákat rá! Kirásod a kezed itt már! Nyugodtan, Laci, nyugodtan! Hűtelen, Zoli, hűtelen! Nyugodtan, Laci, nyugodtan, ne savasodj be arra ügyelni! Azaz, sokat szedem! Nyomod le a fét, ez az! 1,5 perc van, Azaz! följebb néz, próbálsz följebb alá, azaz! Nem vagy félgárba? Be kell menni, miért nem mentél? Félgárba, egyre félgárba lábadba, egyik lábadba, csak átborítos, kettős lábadba, Gyerünk, Zoli, bírod, még bírod! azt várom, hogy lefogva oda, azt akarja, hogy lefogva, nem tud számolni, azt akarod le, Ez az, Zoli, gyerünk! ide, ne is állj be! Tolj meg! Nézd rá! Hozzáig, hol! 50 másodperc még! 50 másodperc még! Elnézzel a dolgokat! Gyerünk, Zoli! Nagy tér! Ez a tér! Még nagy tér! Egyre a lábadon! Nem is lenne, hogy ez a tér lehet! Tolj meg! Ez a tér a hely! 30 másodperc van még! Most nem egy! Lecsukjuk a fejét! Töltsd! Töltsd! Gyerünk, Zoli! Vissza! 15 másodperc! Gyerünk, Zoli, gyerünk! Gyerünk, Zoli, királlj le! Gyerünk, Zoli! Ez az! Zsuzsi, nagy levegő!